Díszes serlegek, oklevelek szép díszletet adnak a sátoraljóhelyi Kyokushin Karate Klub edzésének, és bizonyítják, hogy a kemény munka meghozza a sikert. Az utóbbi két hétben három versenyen voltunk, a második Tokaji Kupán, március 8-án, március 9-én a Diák Olimpia döntő volt Szentesen, illetve az elmúlt hét hétvégén, március 15-én Horvátországban voltunk a 11. Dominika Kupán. Hogyan értékeled az itteni teljesítményeket, és milyen eredményeket szereztek a versenyzők? A vártnál jobban teljesített a csapat. A második Tokaji Kupán két első helyezést értünk el, két másodikat, és 8 darab bronzérmet szerzett az újhelyi és a Sárospataki klub közösen. Az újhelyi csapatból a Csoma Árpád ő első helyezést ért el, illetve Velmoszki Dóra szintén első helyezést ért el, és Juszku Viktor második helyezett lett. Ezután következett a következő napon a Diák Olimpia döntő, amelyen két versenyzőt indítottunk. Itt a Velmoszki Dóra Diák Olimpiai bajnok lett, megnyerte a versenyt, úgyhogy ő a hétvégén mindkét nap egy-egy versenyen indult, és mindkét nap egy-egy kupát hozott haza. Az elmúlt heti versenyünk pedig szintén a vártnál jobban teljesített a csapat. Domenico Kupán 14 ország, 247 versenyzője indult el, és ezen a versenyen a Fábrik István felnőtt A-kategóriában 80 kilóban első helyezést ért el, Velmoszki Dóra szintén első helyezést ért el, és a Juszku Viktor pedig negyedik lett. De az egész magyar csapat úgy érzem, hogy nagyon jól teljesített, hisz a közel 60 fő versenyző, edző, bírói gárdából azt hiszem, hogy mindenki megtette a magáét, és 8 aranyéremmel, 3 ezüstéremmel és 8 vagy 10 bronzéremmel zárt a csapat. Viktor, te is a siker csapat egyik tagja voltál. Hogyan értékeled a teljesítményeket, melyik versenyt emelnéd ki? Szerintem jó voltam, a Tokaji versenyt emelném ki, azért nagyon meg kellett dolgoznom. Ott az első meccsemen két hosszabbítás volt, és a bírók jól megítélték az ellenfelemet, tehát így ő nyert. A második küzdelmemet pedig megnyertem két fejrúgással. Azt hiszem nagy élmény volt, hogy ilyen fiatal korban eljut az ember egy horvátországi külföldi versenyre. Ez milyen volt ez a verseny belülről? Szerintem nagyon jó volt, hosszú volt az utazás, fárasztó volt. 11-en voltunk, 3 küzdelmem volt. Az első küzdelmemen nem állt ki ellenem az ellenfél, így nyertem meg. A második küzdelmemen 10 kilós különbség volt, így ő erősebb volt, és így hozták ő, és így nyerte ő meg azt a mérkőzést. A harmadik bunyómon ott 19 kilós súlykülönbség volt, ott pedig nem álltam fel ellene, mert nagy sérüléseket tudott volna nekem okozni. Milyen élmény volt egyébként ezt a versenyt látni, milyen tapasztalatokat szereztél, milyennek láttad a versenyt? Hát egy tapasztalat az, hogy hízni kell nagyon sokat még, mert 29,8 kiló vagyok, és most is mínusz 50 kilóba indultam, és nagyon jó volt a verseny. Árpi, te is egy szép helyezéssel, illetve hát a legszebb helyezéssel tértél haza a Tokaji Kupáról.
Hát egy kicsit mutatkozz be, mit tudhatunk rólad, mióta foglalkozol a karatéval, hiszen először állsz itt mikrofon vége. Hát én már körülbelül 3 éve foglalkozok ezzel a karatéval. Hát már az előző éven elkezdtem edzeni a versenyekre, de inkább ezen az éven voltam versenyeken, indultam az Zemplén kupán és a Tokaj kupán is. A Zemplén kupán is eredményesebb helyezést értem el, dobogós helyezést, és a Tokaj kupán ugye első lettem. Ott. Specialitásom az nagyon nincsen, de fejrugást szeretem, mert ugye azzal lehet győzni a versenyeken, úgyhogy azt szeretem. Mi a következő cél? A következő célom? Hát az egyen messzebbi versenyek, akár horvátországi verseny, majd későbbiekben még távolabbi versenyekre szeretnénk elmenni. Dóra, talán már nem csodálkozik az ember, hogyha elmész egy versenyre, és onnan szép eredménnyel férsz haza. De hogyan értékeled ezeket a versenyeket, amelyeken az elmúlt időszakban részt vettél? Március 8-án Tokajban vettem részt egy magyar bajnokságon. Ott sikerült első helyezettet elérnem. Ott súlycsoport ifjúsági lányba indultam, és a súlycsoport nélküli verseny volt. Elég nehéz volt, mert én voltam a legkisebb, mert ifjúsági lány 1999 és 1998. És 99. december 18-án születtem, és nem hiszem, hogy van nálam fiatalabb lány versenyző, és igaz, súlyban is én voltam a legkisebb. Március 9-én a Szentesen Diákolimpián vettem részt, ott is ifjúsági lányba indultam, ott mínusz 50 kilóba, úgy már az én súlyom volt, ott 48 kilóba indultam. Ott is négyen voltunk, és azzal a lányom mentem, aki megvert engem a magyar bajnokságon tavaly, szóval már vissza akartam neki adni, és így sikerült őt a döntőbe megvernem, így első helyezett lettem. És március 15-én Horvátországba vettünk részt egy horvát bajnokságon. Ott egy olyan lányjal mentem, ahol tavaly a világkupán kikaptam tőle, és nagyon elbíztam magát, hogy megint ő fog nyerni. És sikerült az edzéseken úgy felkészülnöm, hogy meg tudtam verni őt. Többször megpróbáltam megfejteni a sikereit, titkát, de te hogy érzed, mi a sikertitka? Elárulod ezt? Sikertitka az, hogy rengeteget kell edzeni, hogy fel tudj készülni minden edzésre, de hát ez nem egyszerű. Nem egyszerű, hogy minden napot legyél, koncentráljál, figyeljél. Fizikailag és testileg is megterhelő, úgyhogy még ott az iskola is, de ha sokat edzel, sikeres versenyző lehet belőled. Néhány hónapja még talán te is félve léptél a felnőttek mezőnyébe és az A kategóriába, de az idő bizonyította, hogy fölösleges volt félni, hiszen most Horvátországban nemzetközi mezőnyben is megálltad a helyet. Hogy látod ezt a versenyt, hogy látod a teljesítményedet? Úgy gondolom, hogy azért bőven van még mit tanulnom. Ezek a versenyek, amik előre visznek, amik tapasztalatot adnak, és amikből folyamatosan tanulok és tanulni is fogok. Szerencsére nagyon jól sikerült felkészülni erre a versenyre. Végignyomtunk egy erős edzést, több sorozatot, fel volt építve erősítés, gyorsítások, és a végén a technikai felkészítés. Ez nagyon jól sikerült, és ez sikerült is alkalmaznom a versenyen is. Szerintem ez a verseny azért volt nagyon fontos és érdekes, mert ugye nem csak a magyarok, hanem más nemzetek, hát úgymond technikáit, küzdő technikáit is megismerhettük. Itt ugye mindenki más országból más tudást hozott el, másféle technikákkal próbált fölénybe kerülni. Ez volt nagyon érdekes, hogy ezt kellett megoldani. Jól sikerült szerintem, tudtunk együtt dolgozni Siannal, mindig amiket mondott, azokat tudtam csinálni, és szépen lassan felülkerekedni az ellenfelemen, és átvenni a vezetést. Sikerre halmoztál az utóbbi hetekben, hónapokban, már a felnőttek között is, de hogy érzed, miben kell még fejlődnöd, hogy hát még feljebb jussál, talán bizonyára van álmod, nemzetközi mezőny, Európa bajnokság, és így tovább. Persze, egyszer szeretnék eljutni mind Európa-bajnokságra, mind pedig esetleg világbajnokságra. Hát a technikáimat kell még pontosítani, azt, hogy amikor egy küzdelem elhúzódik, akkor a vége felé is tudjak majd pontos maradni, ponterős, gyors. Ezek még amiket szerintem pontosítanom kell, hogy a végén is ott legyen a technika, erős legyen a technika, gyors legyen a technika, és ugyanúgy ne csak, hát hogy akkor is ponterősen tudjak küzdelembe maradni.
Azt hiszem minden teljesítmény, minden helyezés dicséretes a mai kemény sportvilágban, de talán egy kicsit emeljük ki a Fábrik Pistiét, hiszen néhány hónapja még talán félve engedtette is őt a küzdőtérre, amikor a felnőtt A kategóriában állt, hogy is mondjam, felnőtt A kategóriában állt a küzdőtérre. Igen, hát ez a legnehezebb versenyszabályrendszer, de úgy érzem, hogy jól felkészültünk erre a versenyre. Nagyon sok tanulnivalónk van még, nagyon sokat kell még edzeni ahhoz, hogy ott legyünk a toppon, de most ez a nemzetközi verseny is azt mutatja, hogy azok a taktikai dolgok, azok a technikai megoldások, illetve hát maga a kondicionális felkészülés az megfelelő egyenlőre, és hát folyamatosan lépegetünk előre és fejlődünk. Az Emplén Kupa talán a nyitánya volt a nagy versenyek sorának, mennyire lesz sűrű az elkövetkező hetek, hónapok programja? Igen, tavasszal még három versenyre szeretnénk eljutni, majd pedig nyáron jönnek az edzőtáborok, az övvizsgák, danvizsgák, és hát utána kezdődik az őszi versenyidény. A dobogós helyezést tűzte ki célnak a 2013-2014-es bajnokságban az STK asztali tenisz csapata, s a végjátékban úgy tűnik, jó esélyük van ezt a helyezést elérni. Megyei bajnokságban indultunk egy csapattal. A tavalyi évet a 4.-5. helyen zártuk, most pontosan meg nem mondom. A cél az volt erre a szezonra, hogy ezen javítsunk, vagy minimum ezt a helyezést elérjük. Úgy néz ki, hogy eddig jó úton haladunk. Nagy változások, személyi változások voltak az elmúlt évekhez képest a csapatban. Hogy áll fel most a csapat? Hát igazából nem is azt mondanám, hogy nagy változások. Talán inkább azt, hogy sikerült új fiatalokat is invitálnunk a csapatba. Úgyhogy részben velük, illetve cserével és egyéb módon próbálunk kicsit frissíteni a csapaton. Úgy néz ki, hogy sikerre. Van azért a megyei csapatnak egy magja, akik folyamatosan játszanak, és hát melléjük igyekszünk beépíteni új fiatal embereket is. Most úgy néz ki, hogy ez sikerre. Hogy néz ki jelenleg a megyei bajnokság? Milyenek az erőviszonyok? 12 csapatos a bajnokság, tehát nőtt tavalyhoz képest, tavaly 10 csapat indult. Erősödött a mezőny, én úgy gondolom. Van két rendkívül erős csapat, úgy néz ki, hogy köztük fog eldőlni a bajnoki cím sorsa. Ez a Tiszaújváros csapata, aki gyakorlatilag komplett NB3-as csapat. Nem vállalták az NB3-as indulást, így megyei csapatként indultak. Ők azért elég nagy esélyesek, valamint a jelenleg most éppen bajnoki meccset velük játszó Miskolci Egyetem csapata, akik szintén mindig egy erős gárdával tudtak kiállni úgy megyeibe, mint az NB3-as porondon. Ez a két csapat szerepel jelenleg is előttünk a bajnoki tabellán, és hát igyekszünk szorosan követni őket, úgyhogy harmadikok vagyunk jelenleg a bajnokságban. Te most már hosszú hónapok óta nem lépsz pályára, illetve nem állsz asztalhoz, mi ennek az oka, és hogyan éled meg így a pálya szélén? Hát történt egy kis sérülés a könyökömmel, ami elég magasnak bizonyult, és ezért több hónapot ki kellett hagynom. Remélem, hogy ha nem is tavasszal, de a jövő szezont már el tudom kezdeni, és tudok segíteni a csapatnak. Kívülről egy picit más, igyekszek tanácsokkal, taktikai tanácsokkal segíteni a többieknek, úgy érzem, hogy néha sikerül is, úgyhogy egyébként pedig meg vagyunk létszámban, tehát örülök neki, hogy vannak fiatalok is, őket is be tudjuk építeni. Jelenleg is vannak fiatalok a csapatban, és úgy tűnik, hogy jön egy újabb korosztály, akik szép sikert értek el a korosztályos versenyeken, Diák Olimpián. Te hogy látod, valami megmozdult ezen a téren, itt Sátoraljóújhelyen?
Így van, én úgy gondolom, hogy amióta itt vagyunk egy jó pár éve már a kerülnek a tornatermébe, mindenképpen szeretném megemlíteni a Szerdahelyi Pista bácsi munkáját, aki lelkiismeretesen és tényleg odaadóan foglalkozik itt fiatalokkal, és próbálja beépíteni, illetve nevelni őket a pingpongban. Ezt nagyon jó eredmények bizonyítják. Jelenleg két fiatal tehetség is van, akik a városi versenyeken is, valamint most a megyei diákolimpiát is sikerrel vették úgy csapatban, mint egyéniben. Így jogosultságot szereztek az országos diákolimpiára kikerülni. Nagyon ügyes, tehetséges fiatalok, és a cél az, hogy minél hamarabb leigazoljuk őket, és minél hamarabb meccsutin szerezzenek, és beépüljenek a felnőtt csapatba. Hol tart most a bajnokság, és hát milyen versenyfutás van a dobogóért, mik az esélyek? Tavaszi szezon közepén járunk durván, ahogy mondtam, jelenleg harmadikok vagyunk. Az első két helyezettet én úgy gondolom reális esély nincs megszorítani. Én úgy gondolom, hogy a mai nap folyamán a jelenleg első helyezettel egy szoros mérkőzést vívhatunk, ez a realitás. Viszont a harmadik hely megszerzése az... Viszont a harmadik hely megszerzése az mindenképp reális cél lehet. Mögöttünk a Sárospatak van egy ponttal, ellenük már játszottunk ősszel és tavasszal is sikerült győznünk, tehát úgy gondolom, hogy ha a kötelező mérkőzéseket behúzzuk, akkor ez a harmadik hely meg lehet. Korábban a Bovisz vízilabda bajnokságban szerepelt az Empléni vízilabda klub, s az eltelt évek teljesítménye után eljött az idő a továbblépésre, s így egy rangos nemzetközi mezőnyben bizonyíthatják tehetségüket a klub korosztályos csapatai. Régebben, pár évvel ezelőtt ugye az észak-keleti régió bajnokságában a Bovisz, Borsod megyei vízilabda szövetség bajnokságában indultunk, de miután a TAO, ugye ez a társasági adókedvezmény adta lehetőségek, ugye kibővültek, és pénzforráshoz jutott a vízilabdasportág és a többi látványcsapatsportággal együtt, így megléptük ezt a lépést, hogy egy sokkal nívósabb, komolyabb bajnokságban is el tudjunk indulni. Ez pedig ugye a Csongrád megyei vízilabda szövetség, ami gyakorlatilag lefedi egész Kelet-Magyarországot, és ebbe bele kell érteni nem csak Szegedet, Békés Csabát, Debrecent, egészen Baját, Kalocsát, távoli városokat, hanem bizony a határon túli magyar lakta települések, tehát Nagyvárad, Kolozsvár, Arad, és Szabadka, Kassa is részt vesz ebben a bajnokságban. Ez nekünk egy nagyon komoly kitétel, hiszen több ezer kilométert meg kell tennünk, és rengeteg idő elmegy, és rengeteg költség elmegy erre, de azt gondolom, hogy ha egy ilyen országos hírnevet tudunk szerezni Újhelynek és Pataknak, az egész Zemplénnek azzal, hogy egy szabadkai vízilabda csapat, vagy egy nagyváradi vízilabda csapat, azon kívül, hogy a Békés Csaba, a Debrecen, tehát a hazai csapatok is megjelennek, akkor én örül a szívem, hogy ilyen nívós országos rendezvényt tudunk itt Sátoraljó Újhelyben rendezni. Debrecen a hazai sport egyik nagy fellegvára, így a részvételük a torna rangját emeli. Ez egy vegyes csapat, azért is lett elindítva, hogy a korosztályban nem játszó lányok, ugyanis Debrecenben OB1B-s lánycsapat van, a korosztályban legyen játék lehetőségük, ehhez megkaptuk a 99 korosztályban, országos korosztályban szereplő fiúknak az a részét, aki abban a csapatban nem fér be, tehát ez mind a két csapatnak egy jó lehetőség volt arra, hogy elinduljunk itt a vidékbajnokságban. Kisebb-nagyobb sikerekkel, de játék lehetőség, és ez a fontos most a gyerekeknek.
A Békés Csabaiak edzője saját csapata mellett a bajnokságot is irányítja. Hát ez a bajnokság lényegében úgy működik, hogy van az országos bajnokság, ami a 18-tól 14 éves korig zajlik, és ezek alatt lévő korosztályoknak területi elvek alapján vannak a bajnokságai. Én, mint a Csongrád megyei vízilabda szövetség elnöke vagyok a vízilabda szövetség által megbízva, hogy ennek a területnek a bajnokságát megszervezzem és irányítsam. Érdekes ennek a Magyar Vízilabda Bajnokság szervezésében zajló sorozatnak, hogy külföldi csapatok is részt vesznek benne. Ez hogyan össze? Igen, de ez úgy működik, hogy itt nincsen kitétel. Ez egy nyílt bajnokság, bárki nevezhet bele, ha elfogadja a nevezési feltételeket. Ezek a csapatok, ugye határmenti csapatok ezek általában, tehát Szabadka, Nagyvárad, Arad, Kassa, tehát ezek a csapatok szerepelnek elsősorban, és ők jónak látják ennek a bajnokságnak a lebonyolítási rendjét, és nagyon illik az ő munkájukba, mert a saját országukban kevesebb lehetőségük van, illetve egy nagyváradi csapatnak ide eljönni is sokkal közelebb, mint amint Bukarestbe menne, mert az háromszor olyan messze van, tehát mindenféleképpen nagyon jó. Nekünk meg nagyon jó, mert idegen ellenfelekkel játszhatunk, sok csapat nevezett, és így mindenki elég sok játék lehetőséghez jut, ami a fejlődésüket szolgálják a gyerekeknek. A bajnokság színvonalát emeli egy szerb csapat részvétele. Szabadkára jöttünk, és ez ami, a csapat, ami játszott, az a Fenner csapata, az a senior csapat, és most játszunk ez a ligát, és nyáron fogunk játszani második Szerbia ligát. Milyen korosztályos bajnokságok vannak nálatok, hol edződhetnek a csapatok? Mennyire fogékonyak a gyerekek a vízilabdára, mennyire könnyű őket a vízilabda felé toborozni? Hát sajnos nem olyan, ami mindenki jön focira és kosárlabda, de és akkor jön a vízilabda Szerbiába. Ma a Sátoraljóhelyi Zempléni Vízilabda Klub ellen mutatkoztatok be. Hogyan láttad a mérkőzést? Gyerekek szépen játszottak, és győztünk 16-10-re. Hogyan látod a magyar-szerb vízilabda találkozókat? Azt hiszem, hogy a két csapat játsza a világ legjobb vízilabdáját. Igen, persze. Szerbia még Magyarország legjobb csapat a világban. Az eltelt időszak eredményei igazolják, jó döntés volt a sportág honosítása Zemplénben. Felnőtt az első generáció, akik ma már egyetemre járnak. Én tudom, hogy ők magukkal viszik mindazt, amit a vízilabdától kaptak, és mindazt, amit tőlem kaptak. Ez valami más, mint amit más sportágaktól, vagy az itt lévő pedagógusoktól, iskolától, barátoktól, környezettől kaphat az ember. Ez mindenképpen egy plusz. Azt gondolom, tehát a vízilabda az egy sajátos világ, nagyon bonyolult a szabályrendszer, nagyon fineszesnek, taktikusnak, okosnak, gyors gondolkodásúnak, tisztelettudónak kell lenni, és hát ezek a játékosok, akik velem együtt nőttek föl, ezt magukkal vitték, szinte kivétel nélkül, és azt is mondhatom, hogy mindenki főiskolán, egyetemen tanul tovább, és volt, aki a sport szakmát vette célba, tehát sportszervező, testnevelő tanárszakon tanultak tovább. És ott ugye a legnagyobb eredményünk, ugye, ahogy Zajácz Hanna ugye az Univerziádén ezüstéremmel, az Univerziádéről ezüstéremmel tért haza, aki itt kezdte nálunk a vízilabdát, és Máté Zsuzsika, aki Terebesről járt ide hozzánk sok-sok kilométert megtéve minden nap, ő pedig most már a BVSC csapatában szerepel, tehát a felnőtt OB1-es bajnokságban, ami azért
valljuk meg, hogy azért egy nagy lépés innen Sátoraljaújhelyről és Sárospatakról is, hogy valamelyik, bármelyik sportágban az első osztályban játszom valaki, és profi játékos lehessen. De a többiek se szégyenkezhetnek, hiszen van már közöttük hivatalos játékvezető, ugye Soltész Norbi sikeres vizsgát tett, úgyhogy gyakorlatilag, mivel fiatal és előtte az élet, még van arra esély, hogy esetleg egy nagyon híres nemzetközi játékvezetőnk is legyen.